estét, kedves nézőink, a hashtag bocskor egy újabb fejezete. Most nyitjuk meg a vendégeimmel, Hargitai Ibával, Iszak Esztivel, Lakatos Márkkal és Hajdú Steve-vel. Óriási társaság, óriási sztorik már itt a kezdés előtt. Márkon csili van a fején, be a bőtől. És még? Ennyi. Nem. És Esztim a szülinapos. Yeah! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Esti. Happy birthday to you. Bocsánat. Hanyadik? Én az első. Úgy örülök, hogy nem számos gyertya van. Nem számos gyertya? Számtalan. De ezt tudom, hogy... De. Ezt gondolom a vendégeknek. Köszönjük. Engedd meg, boldog születésnapot. Féltem, hogy előkerülnek a számos gyertyák. Hogy nagy, gyönyörű. Hogy kamerát ne takarjunk ki. Istenem, de jó fejek vagy, tessék. Szeretsz főzni? Igen, hogy jön ez most ide? Hát azért, mert én is csatlakoznék egy picit az ajándékozókhoz is. Hoztál neked egyet, mert most megjelent a fegy könyvemből. Micsoda ajándék? Semmi. Köszönöm. Bocsánat, de a Kárász Robert székén ülök, hogy... Parancs, hogy ez a lakás kulcs. Köszönöm. Ha mindenki ad valami. De én a személyemmel szeretném. Te adod a heti kajádat. Ha a személyeddel szeretnél, akkor azt a videót hagyd nézem majd meg, jó? Jó. Csak azért vettem, mert majdnem ugyanígy néz ki földőzés szakácskönyvének hát borítója. Micsoda különbség! Micsoda különbség! Csak valaki még hát főzni is tud. Hát kellett photoshopolni. A Márk? Hát látta a milliószor. Megkóstolhatjuk ezt a gyomorgyűrűt? Hát lenne életveszélyes, azt mondta. Legyen úgy, hogy mi megkóstoljuk, és... Én nem tudom, mondjátok el, hogy mi és a de belmed... megszagolni meg lehet, hogy azt is tiltják. Nem, szagolni, meg lehet, hogy megdologatok. Tényleg bőjtől. De ez nem ilyenkor szokás. Jaj, ne jó, mert csak egy kicsit, még csak egy... A fánkot? Ja, a bőjt. Hát de ő azt mondja, hogy évente többször csinál. Ilyenkor mi a könyvszököt a szemedbe? Én szerintem lement a vérnyomás, érzem, hogy mi elájlok. Figyelj, Kisán, és egyetlen egy ilyen kis... Nem. Én ha böjtölök, akkor én böjtölök. Igen, és megmondta, elmondta be az most okát, hogy ő ettől... ilyen szép, és nem ugye a fogyás az elsődleges szín, hanem például, hogy a bőröd ennyire. A bőröm, meg ez nagyon jót tesz, tehát a belső szerveknek, a belső szerveit szépek. Ezt hogy hívják? De hogy tényleg József Attila óta? Megdicsérik, hogy szép a májad? A belgyógyászom el van... A belgyógyászom el van ájulva a szerveim. Melyik szervedet szereti a legjobban? Hát nem a nőgyógyászod? Az is el van ájulva. Szabad egy kis fánkot! Köszönöm. És elnézést, de egy cseh nőgyógyász hogy fejezi ki az örömét a szerveiben? Vibornyen! Csak ezt a lábaddal kell csinálni! Úristen! Hogy hívják a kedves cseh nőgyógyászodat? Szova doktor! Nem cseh, mert Magyarországra járok nőgyógyászhoz. Tehát bármi van, indulás és haza. Igen. Oké. Okay. Na jó, szerintem csapjunk bele. Döbbenetes cím, utcára Jézusom. Került a híresség. Ja. Budapest 9. kerületében valakinek nagyon elege lehetett a képéből, ugyanis a ferencvárosi lomtanítás alkalmával több példány is szétszórva hevert belőle. Nem láttalak, Steve. A képek szomorúan áztak a flaszteron a lepattogzott zománcú kádak és kanapék között, és egy arra járó le is fotózta. Nézzétek Jézus meg. Mária. Ki ez? Igen, ebbe gondoljatok bele, ott hever, ez valahol Ferencvárosban van, az esőben az én fotóm. De ez még akkor volt, amikor a Durán-Duránban játszottál. Igen, akkor.
Ez az az időszakon volt a Durandrán. Nem kívánságodat teljesítették? Mert állítólag te soha életedben nem voltál a 9. kerületben, így végre ott voltál. Ez egy ilyen igazi street style, nem? Na jó, szóval én elkezdtem gondolkozni ezen, hogy ez mi lehet. Ugye ez egy papírfénykép, véletlenül egy fotós csináltam, meg gondolom ez egy tévéműsor felvétel a készülhetett. Ne rohanjunk el. Ugye ez egy lájkvadász cikk lehet, hogy utcára került Bocskor Gábor. Tehát ez nem... abszolút egy ilyen klikvadász. Tehát, hogy ez az, hogy azért védjünk meg, hogy valójában utcára kerültél. Igen. Hogy végre. Igen. Hogy végre. Végre. Valahára annyira, hogy tényleg utcára kerültél. Így van. Voltál így van. Már az utcán amúgy? Milyen minőségemben? Mint járókelő. Tehát, hogy volt-e valamilyen erős férfi, aki kitett az utcára, majd este értem jött és elvette a pénzemet? Például minden sarkon álltam már. Szóval, nem, én azon gondolkoztam, tehát, hogy ez, tehát vagy valaki gyűjtötte ezeket, ezt nyilván egy fotós csinálta, állítok több fénykép hever ott még rólam, csak azt így nem látni. Vagy egy fotós, aki nem tudom, elköltözött és a Bocskor képeket kiszórta. Lehet, hogy nem fizetted ki a képet, nem? Vagy, szóval én nem tudom, de valami dű biztos van benne abban az emberben, aki így kiszór. Nem, praktika van benne. Na, mi a praktika, az engem kiszórni? Az a praktika benne, hogy föl kell szabadítani a tároló helybe részt. Ő megfogta és odavitte a dobozba lévő Bocskor Gábor fotókat. De miért nem rakta be az irat megsemmisítőbe? Mert az pénzbe kerül. Így meg elviszi a, nem tudom, a főkefe vagy kicsoda. Köszönöm. Vagy már nem úgy hívják. Nem volt ez a haja. A főkefe? Tehát kirakták egy dobozba, és az arra járkáló úgynevezett lomisok elkezdték nézegetni, és híres embereket akartak keresni. Ez nem az, ez nem az, ez nem az. És találtak egyet Lali királyról. Bennem felmerült az... Haragszik rád valaki? Ez az érdekes, hogy valamelyest ismertek engem. Én tudok emberekben olyan gerjeszt... Én nem tudom, csak most komolyan, tehát most abszolút kíváncsi vagyok a véleményetekre. Tudok én akár... Mindenki tud. Hogy? Főleg hogy? Te! Aki rá... Mert aki képernyőn van, vagy rádiózik, az szerintem azért nagyon sok embert irritálhat. De valamikor de még szeretett. Igen. Hát ott egy pár emberkel följebb, még ott voltam egy meleg szobában. Lehet, hogy ajándékba kapta, és egyből kidom. Hát lehet, hogy ez a tévéműsor nem tett jót. Az. Ez. Ja, akkor még szeretett, ez már nem. Értem. Aha. De te hogy éled meg, hogy egyszer csak a portréiddal van tele a város? Félsz egyébként? Mitől? Hát, az hogy ez mondjuk ez a népharagja? Tehát, hogy ez egy... ez egyre durvább lesz, oké. Megköveznek. Hát egyszerűen uborka szezon volt, és valahogy szerettek van egy cikket írni arról, hogy utcára került Bocskor Gábor, más eszköz nem volt hozzá, nem jó. Tudtak lefotózni, miközben éppen az utcán, nem tudom, keresed a betevőt. Igen. Vagy lehet, hogy csak nagyon szeretem a konspirációs elméleteket is. Tehát maga a szerkesztőség kinyomtatott egyet gyorsan bele, hogy... Lehet, hogy nem voltál. Én szerintem is. Én erre a kettőre gondoltam, hogy vagy te voltál, most ezt halkom, hogy mondom, szerintem te voltál, hogy írja. Azért csak nem megy oda. Róla, vagy pedig egy újságíró, meg kell tölteni a lapot valami hírrel, hogy valamiről írja. Már megvan a címe, került Bocskor Gábor, hogy oldjuk ezt meg? Pontosan. Mert nem mondtuk ki otthonról. Hiszen nem megy az utcára. Azt nézzétek meg, tehát nem az van, hogy a Bocskor Gábor mostani hambas hajú, festett szemöldökű, frissen műtött szemű portréja van kidobva, hanem a fiatal, hogy hagyjuk a fiatal Bocskor Gabit. Szerintem ezt te tetted ki. Nem akarok már a fiatal Bocskor. Én, ez a középkorú, ám még mindig na, szexi és vonzó fiatal ember vagy. Megvan fejtve. Köszönöm, Steve, köszönöm. Ettől függetlenül tételezzük fel, hogy tényleg valaki meggyűlölt időközben. Oké. Okay. Nem valaki. El tudjátok ki lehet? Ki lehet? Olyan nincs. Olyan. Nem lehet. De, akkor tőlem vonatkoztassunk el. El tudjátok-e képzelni azt, hogy valakit, anélkül, hogy valaki személyesen ismerne, csak a munkája során, a munkája miatt annyira meggyűlölik, és most tényleg politikusokat tegyünk félre, annyira meggyűlölnek, hogy igazi dű, több mint ellenszenv van vele szemben, egyfajta ilyen... Hát nézd meg szegény kalauzokat. Mármint a fekete ilyen szakászellenek? Nem a kalauz, nem a kalauz, nem a... Ja,
Az édeshatos kalózai? Igen, igen. Csináltak egy olyan kutatást, képzeljétek el, hogy plakáton kiraktak egy párt vagy egy embert egyedül, és ami ki volt rakva mondjuk 3 hétig, addig a jól érezte magát az az ember, akinek a fotója ki volt rakva a plakáton, mert 3 hétig olyan kisugárzást kapott az emberektől, hogy jaj, de jó, de édesek, hogy néznek ki. Kint hagyták, utána még plusz 3 hétig, és 3 hét után elkezdett ugyanazok az emberek átfordulni, hogy nézd, a genyó még mindig kint van. Mennyit fizetett? Arrohadt életbe, és a 6. hétre az az ember, akinek kint volt a fotója, a portréja, az gyakorlatilag pszichoszomatikusan egy kicsit ment tönkre, mert annyi átok, annyi negatív energia esett rá. Nem azt mondom, hogy rajtad ilyesmi van. De nem nézel ki jól. De 500 forintért ismerek egy cigányasszonyt, leveszi rólad a ruháját. Ti valaha gyűjtöttetek valakiről fotókat? Igen, Madonna. Madonna, neked volt kollekció, de újságból, vagy... Mindenféle, Bravo magazin, minden ifjú, ilyen, minden volt, a Popcorn, és az összes ilyen. Madonna volt az, komolyan? Te hogy? Csináltál valamit a képeket? Vuduzgattad, oltárt csináltál esetleg neki? Hát ne, de ne nézd, csak ami publikus azt hát mondta, hogy mit csináltam. Töltsét csináltam a kezemből, és úgy rakosgattam föl. Nem, hát nekem ő egy nagy ikonom volt egyébként, máig egy olyan valaki, akit én nagyon sokra tartok, és hát természetesen mondjuk egy ilyen 10 éves kis meleg fiúnak általában egyébként a Madonna az, de, az, Madonna az nagyon nem nagy. Meleg. Honnan tudom? Jaj, de hogy nem meleg. Jaj, de hogy nem. Egy a nőgyógyászatok. Jézusom. De egyébként igen, tehát ő és nagyon sokat... És akkor Madonna képe ki volt éve a szobában? Nagyon sok. Körülbelül és cserélgettem, tudom másokkal, hogy kinek melyik dupla poszter van, meg a 8 oldalas kihajtható poszter, mikor mi hát jelenik meg, persze. Voltam maradva. Sőt, hát őrült fanatikusan jártunk a koncertjeire még. Ne. Bizony. És Bea neked? Tehát amikor ilyen kis, a kicsi Tini Bea, gondolom te is a popcornból kiraktál, nem tudom, a Kajagugut, vagy... Hát akkor még nem él. A Brost. De ki volt az irányzatod? Hasselhoff? Nem, Backstreet Boys-t azt Backstreet szeret. Boys. Szeret. Backstreet ugye Backstreet Boys? Boys. Nekem is Backstreet Boys, nekem kaotikus volt, mert Backstreet Boys mellett Pierrot volt, amit nem tudom megmondani. Furcsa zenézlés. De nem a zenei, nem tudom, valahogy nekem Pierrot volt. A festett Pierrot vagy a festetlen Pierrot? Csak a festetlen Pierrot. A megasztáros Pierrot. Hát, tudom. Én nekem még onnan volt meg, mert ugye akkor én még nagyon pici voltam, amikor ő festett Pierrot volt. Hiszen ma van a szülinapot, tudjuk. Igen, 18-dik. Hány éves lettem. De nekem igen, ő meg volt egy két. Nem, amúgy egyszer, tehát ez most be kell valami, senki nem tudja. De most egyszer és de erre nem vagyok büszke, és egy bocskor? Egyszer voltam. Egy bocskor, de már kidobta az utára. Egyszer volt egy Orbán Viktor képem. Na de hogy szerezted? Hát úgy, hogy ez nagyon-nagyon régen volt, amikor még... Kislány voltál? Amikor még kislány voltam. Mikorai volt a koncert? És elmentünk egy ilyen beszédére, és ott olyan hipnózisban estem a beszédétől, hogy én... beleszerelmesedtem. Komoly igaz? Nem, és ott osztogatták a képet, és akkor én azt megtartottam. De megvan még mindig? Na hát nincsen, valószínűleg a 9. kerületben. Nem baj, nem baj az. Na, és neked egy ilyen fekete-fehér, sarka felkunkorodó Molnár Piroska kép valahol. Volt ilyen is. Dedikálta nekem, hogy Ferencnek sok szeretettel. De nekem egy durvább történetem volt, még általános iskolás koromban jártunk papírgyűjtésre, és megtaláltam egy képes sportot, emlékeztek rá, és a közepén volt... Puskás. Nem. Gujdár Sándor. Nagyon nem jó. Tudjátok, hogy ki a Honvédban volt kapus. Egy fekete hajú, bajuszos. Azt tettem ki a szobámba. Nem és tudom, hogy ez mit jelenthet. Egy Gujdár Sándor kép, ezt megengedték. Ki itt a meleg? A Madonna! A Madonna! De egyébként, hát azért ugye mindenki tudja rólad, hogy bizonyos képek jelentek meg egy bizonyos időszakban. Nálam szerintem, az ki van dobva? Nálam ki dobva? Szerintem ezek a képek ma hol vannak? Mert ugye annak idején nyilván minden autószerelő műhelyben ott volt a vasszekrényben. Annyira nem volt régen. Azok az autószerelők már nem élnek.
Igen, mert most már kompjúterrel szerelik az autókat, már nincs az a jó olajosan. Nézd itt a robotok is gyűjti. De tényleg, hol lehetnek azok a képeid? Még talán nekem is volt. Hát akkor magad nem. Hát keresd. Akkor hol? Padláson, nem? Vagy a padláson, vagy valamelyik fiókban. Megkereslek. Tényleg? Nekem is van, és nekem a pincében van, egy dobozban. A bocskorra? Még azok a képei. Jó. Időről időre fellángol a nyilvános szoptatás körüli vita, ezt nyilván ezerszer hallottátok, olvastátok már. Most éppen Szinetár Dóra áll a vita központjában, aki az Instagramjára posztolt egy képet arról, hogy egy bevásárló központban szoptatja a kisfiát. Nézzük meg a képet közben. És ugye ezt a fajta kitárulkozás sokan felháborítónak tartják. Egyfelől a nyilvános szoptatás ténye miatt, másrészt a többséget az zavarta, hogy erről fotó készült, a fotót megosztotta a követőivel. Volt, aki úgy vélte, hogy egy egyéves gyermeket már nem kell nyilvánosan egy zsúfolt bevásárlóközpontban szoptatni, hanem elég, hogyha az anyuka cumis üvegben viszi. Na most itt a kérdésem az, hogy mi lehetett a Dóra célja ezzel a fotóval? Hát az, hogy fölhívja a figyelmet. Hát figyelmet mire? Hogy lehet szoptatni nyugodtan, gyerekek, ne legyünk prűdek, bárki, nem kell, meg hogyha kis gyereke van. Nem feltétlen figyelemfelhívás, lehet, hogy csak büszke, hogy ő még mindig tudja szoptatni a kisfiát. Én ezt értem, de akkor az ember megszoptatja a kisfiát a mamutban. Hát igen, de ez már feltétlen... mondtam, ez már meg reszketek az idegtől, megmondtam. De ez a cukor nincs méhen, nincs véleményed. Ezt én már megmondtam. Hát de miért? Várjál már. Ne mondjon azt, hogy mi bajod van. Bea, hát vágyni vágyhatunk rá, mi is. Hogy szoptassák? Igen, hogy milyen érzés lehet, hogy megkeményedik a bimbóm. Most miért? Csak mondjuk, ugyanúgy át... Csak mondjuk nem egy üzletközpontban. De gyerekek, várjatok, hát van az olyan, én olvastam, láttam olyat, hogyha nem szoptatja meg, akkor tejláza lesz, vagy elmegy a teje hirtelen, hát meg kell szoptatni. Nem, ezzel semmi bajom nincs. De ugyanúgy van valaki, hogy jaj, most fotózhatnékom van. Hadd fotózzak le, és pont ott volt a Dóri, őt fotózták le. De nem, hát ez, le. Ő saját maga készítette ezt a filmet. Hogy? Nem. Várjál, hát már nem úgy, hogy ő, nem ő tartotta, de gondolok, az, akivel ő együtt volt. Tehát ezt ő rakta de ki ez a saját... a mamutba van. Igen. Hát ezt ő rakta ki a saját oldalára, tehát ezt a fotót, ezt azért csinálta, mert valószínűleg ő egyetért azzal, hogy lehessen anyáknak szoptatni közterületen a gyerekeiket, és mivel ő egyetért ezzel, ezért ezt gyakorlatilag ő publikálja, hogy ennek a véleményének hangot adjon. De jó, de bocsánat, akkor miért nem egy szoptatószobában van? Tehát miért egy... Micsoda, de miért szoptatószobában? Hát minden. Hol van szoptatószoba? Minden plázának ki kell alakítania a szoptatószobát. De nincsen, tehát akkor hova menjen? Lehet, hogy ez a szoptatószoba. Ez nem szoptatószoba. De miért? De miért rám mutat a Bea? Mi bajod van? Miért rám mutattál? Ez nem egy szoptatószoba. De akkor milyen egy szoptatószoba? Gábor, ez egy szoptatószoba? Csak tisztázzuk az elején! Bocsánat, megkérdezem, mert nekem nem egyértem, hogy be a melyik oldalon áll még. Ó, olyan nyilvános. Nekem még nem egészen egyértem. Nem, neki nem kell szoba semmi, hogy az Eiffel-tori tetején is szoptat. Hát ahol a gyerek megéhezik, ott szoptatsz. De miért baj egyébként? Miért? Ahol te megéhezel, ott eszel? Hát képzeld el, hogy én igen. Akkor jó, nem igaz, de nem eszel. Jó. Hát ezen a héten nem, de... Ha nem, igen, nem. Gyerekek, itt a kérdés az, hogy miért tartotta fontosnak Dóra, hogy kitegye. Én is abszolút hát híre azért, vagyok annak, hogy bárki szoptasson, ahol akar, tényleg ezt abszolút egyetértek, de miért kellett ezt ezzel provokálni akart? Nem, irítani, szerintem tudta, ezzel hogy... edukálni akart, nem provokálni, tehát valószínűleg azért tette ki, mert mivel nagy... Jézus, ez a igen. Bea? Ez én vagyok. De mi kis gyerek. És te pesgővel szoptál? Abba kell a mellett betisztítani. Ott a két pohár. Ez szeretném elemezni ezt a képet egy pillanat. Tehát Bea, ha jól látom, fodrásznál vagy? Bea az fodrásznál van, igen. És az két pesgő vagy a tükörben? Az a tükörben. Ja, és ez nem pesgő, hanem egy pohár szénsavas víz. Kálcium pesgő. Ja, mert a tükörbe látszik. Aha, igen. Értem. És ezt te is kiposztoltad, ugye? Hát persze, hogy kiposztoltam. Én úgy olyan büszke voltam, hogy ez pontosan egy hónapos volt a gyerek. Meg egyébként igen, tehát hogy ha azt mondjuk, hogy ezt nem kell szégyelni, akkor miért ne jelenítse meg, mint életének szép pillanatát azon a közösségi felületen, ahol amúgy is az életének a szép pillanatait pont, meg... Pont, mindent megörökítenek. Pontosan, tehát miért ne tegyek ki? És egy hónap után végre megmosta valaki a hajamat, dokumentáltam, hogy tiszta a hajam, még egy hónapig mondjuk. Te is az előtt koszos hajjal szoptattál?
Ó, volt abban minden. Már tudom. Kis pillanat. Az volt a legkevesebb bajom. És akkor igen, és akkor én szárítják a hajamat, meg befestették a festést, azt még végig aludta. De már a szárítást... Ha neked volna szoktatni való gyermeked a mamutban, érzed, hogy a gyerek baromi ilyen sír, feszül a melled, te elindulnál, leülnél-e Dóra helyére, vagy mellé, vagy rohannál a mélygarázsba, mert mégiscsak az ismertség, vagy esetleg szemérem szerepet játszana-e nálam? Nem tudom, mindig olyan nehezen foglalok állást olyan dolgokban, amit még nem tapasztaltam meg, és mivel nincs gyerekem, ezért nem tudom, de én is azt gondolom, hogy én nem szégyellősködnék ezzel, tehát ez egy természetes dolog. Hát az emberek tudom, néznének, hogy tehát ha én elsétálnék... Nem nézel oda. Nem néz, tehát, én mint férfi, és iszak ezt itt látom? Hát így próbálnék a gyerek fejem mögé nézni. Nem, mert az ösztön benned van. Ezért az SMS-edem. Mert ott egy harc van közted és a baba között. Ne utálj, meg ki fogod dobni a fényképemet. Postán küldi vissza. Tehát, hogy te azt gondolod, hogy természetesen kezelnéd ezt. Jó, nyilván a világ legtermészetesebb dolga, tehát táplálni a gyermekedet, annál természetesebb nincs. Hát, de van még természetes dolog a világon, és mégse csináljuk. Mondj egy. Mi az? Nyilvános vizelésre gondolom. Igen. Az én például gyerekem, ha pisilnie kell, és az utcán vagyunk, akkor vagy kisgyerek, hát nem viszem be a mamutba, hanem ez akkor ott pisil. Jó, én hol? Nem fogok, mert mondjuk én felnőtt vagyok, de hát az utcán, hát ahol pisilnie kell. De nem pelenkában van, nem a pelenkában. Hát, fél éves. Bocsánat, azért akkor van különbség. Akkor fél évvel ezelőtt. De azért van különbség az emberi ürüléket, vagy mellékterméket nem az utcára kitenni, tehát attól függetlenül, hogy ez egy természetes dolog, természetes életfunkció, az természetes, hogy nem egy közösségben ürítjük ki, de a szoptatás, hát az nem már. Régen közösségben volt. Ókori Rómában alatt, Divina meg persze, volt építve, a Versailles kastélyban is a harmadik emeleti ajtó mögé csinálták, de hát az... Csak már változik. De, igen. Nem tudom, ki mennyire szereti Keira Knightley-t, a színésznőt. Imádom. Az ki ő? Nem hallottad még? Nem. Csak Molnár Piroska? Csak senki Piroska más? Van. Na, és? Én ha rajongok, akkor tökéletesen rajongok. Másnak? Lojális. Persze, hát megvan Keira Knightley, oké. Okay. De meg, hogy a vihar van? Keira Knightley? Jaj, hát ugyan nem tudom. Rengeteg zseniális film. Dehogy nem. Tenger kalauzaiban például. Ott mindenki félszemű volt, meg szakállas. Ő volt a szakállas. Ő volt a szakállas. Jaj, tudom. Mi az? Az a karácsonyi, az a... Az a igazából szerelem. Az, na abba... Tudom. De volt egy csomó benne, Kódjátszmában is szerepelt. Kódjátszma. Fantasztikus nő. De jó volt benne. Mekkora film is, jó volt benne. Na, Keira Knightley, ő, képzeljétek el, ő anya, és megtiltotta 3 éves kislányának, hogy olyan Disney filmeket nézzen, amelyekben kifogásolható a női karakterek ábrázolása. Erre majd mindjárt kitérünk, mert hogy ezek roppant károsak a kislányok lelki világának fejlődésére. Az a baja egyébként, hogy a legtöbb mesében a nő gyenge, és a férfi segítségére szorul, tehát hogy ki van szolgáltatva a férfiaknak. És Kristen Bell, egy másik színésznő is erről nyilatkozott, szerinte például a Hófehérke helytelen üzenetet küld a beleegyezésről a gyermekeknek. Azt mondja, hogy bár a kislányának engedi nézni a Hófehérkét, de minden alkalommal, amikor a Hófehérkét nézzük, megkérdezem a lányaimat, miért csókolja meg a herceg a Hófehérkét az engedélye nélkül? Nem csókolhatsz meg valakit akkor, ha alszik. De hát nem alszik, hát meg volt halva. Meg volt halva. Nem volt meghalva, a kómában volt. Oké, de azt a királyfi nem tudhatta. A királyfi azt gondolta, hogy ez hullagyalázó volt. Igen. Most esett le! Most esett le! De Keira Knightley... És ugye a kolléganője nem mond mást, mint hogy itt van ez a szerencsétlen nő, aki egyébként 7 apró termetűnek a háztartás beléje volt, bekapott egy rossz almát, lefeküdt kómába, majd arra jön fehér lovon egy uralkodó, tehát egy magas státuszban lévő valaki, és szájon csókolja. Bill Cosby ezért börtönben ül. Igen. Na jó, de hát az első segélytanfolyamon nem azt tanítják először, hogy hogyan kell ilyen légzést csinálni? Tehát ez egy kicsit olyan mondva csinált sztori, nem? Ez már kicsit olyan, hogy mint a verselemzés, hogy nagyon bele van magyar, ez mire gondolt a költő, tehát ennyit egy gyerek nem adja. És most már, amikor South Parkon meg Family Guy-on szocializálódunk, mert én is azt néztem kiskoromban. Kula bácsira gondolom. Kula bácsi, meg valamilyen nem gondolom azt, hogy a kanadaiaknak ketté megy a fejük, mikor beszélnek, mert hogy így pedig abban a sorozatban például ez is van. De én értem, hogy mire gondolom. Persze, értem, meg látom benne azt, amit Keira Knightley is mond, hogy a nők valamiért mindig ugyanabban a szerepben vannak, hogy háztartásban, de közben meg a végén egy csomó fehérkébe kössünk bele. Hát én is azt gondolom, hogy ez most picit. Hogy ez lehet, hogy igaz, de
Ez most már annyira túl van gondolva, ez a sok mozgalom. Mit szólna Keira Knightley például a Katalin Kaszály? Sóskútba tesznek, onnan is kivesznek. Kerékkal tesznek, onnan is kivesznek. Mindjárt jönnek a törökök. Migráns veszély van. De tényleg, mit szólna? Na jó, de te szóltam, még a kis hablányt is megemlített, tehát ott van egy ez a félig hal, félig nő, tehát van egy... Fékezett habzású Ariel. Igen, egy ilyen gyönyörű pikkelyes alteste van, érted is? És nem fordult orvoshoz. És lecseréli ezt a gyönyörű pikkelyes altestet ugye két lábra, kimászik, ott hagyja a haverjait, a családját a vízben, és... Elveszik a hangját. És elvész a hangja. De miért? Egy férfiért, azért, hogy egy férfival lehessen. Szép, ez olyan jó. De ez amikor emlékszem, is gyerekkoromban néztem, nem de ez jutott eszembe. És amikor a Hófehérkét néztem, és a boszorkánytól elfogadta az almát, én emlékszem, hogy én arra gondoltam, hogy na ezért nem szabad idegenektől elfogadni semmit. Figyelj, ez a hableány, én nem ismertem ezt a mesét, de hát most jöttem rá. A kislányt megtanítja arra, hogyha férhez mégy, ne beszélj. Ne beszéljél! És akkor, de sokan nem tanulják meg, ugye? Mert más néznek a mesét. Mert más mesét. Jó, akkor beszéljünk hamupipőkéről, mert itt azért van két cipőmániás kis hölgy. Te is az vagy. Igen, folytatjuk. Három. Hogy az például milyen? Tehát ott, mert arról is beszél ugye a Kira, hogy ez meg egy ilyen hozományvadász, egy ilyen pénzsobárnő a hamupipőke. Egy goldigger magyar. Mert várja, igen, egy aranyásó. Hogy várja a gazdag pasit a cipőt. Jó, akkor itt a mesefigurák közül szerinted ki hablány, ki hófehérke és ki hamupipőke? Én ha te nem veszel semmit, Steve. Ja. Életében először kicsoska lehetett volna. Lehetem volna. Bocsáss meg, mi szeretnél volna lenni? Én a vadász. Tehát ez egy kód, ami benn van a férfiakban, tehát hogy a nő a kiszolgáltatott és a férfi a megmentő, hogy a nő mindig a férfi függőségében van. Tehát ez egy tanult valami, vagy egy kód, szerintetek? Tanult valami, de nem a mesék, nem a Disney mesékből. Tehát sajnos igen, ebben ezek nőzünk fel. Ezek társadalmi szerepek, leosztott szerepek, amiket újra megélünk. Az óvodától kezdve helytelen, de nem a Disney mesék ma teszik ezt belőle. Ma már helytelen. Tehát ma helytelen. Én nagyon jó vagyok ebbe a szerepbe amúgy. Tehát beszéljetek a saját nevetekbe. Ez, ha helytelen, nem helytelen, én nagyon jó el vagyok az én gyenge női szerepemben. Látom, hogy nagyon jó, hogy gyenge női. Ja, de amúgy ne. Tehát én nekem semmi bajom nincsen, az én vagyok annyira magabiztos, hogy én tudjam, hogy én hol vagyok, nekem hol a helyem, én mennyire vagyok erős. Ha valaki ezt elhiszi, ha nem, engem ez egyáltalán nem érdekel. Én rendben vagyok azzal a szereppel, hogy én vagyok a nő, és én főzzek otthon. Tehát te azért érzed ebben jól magad, mert nincs rád kényszerítve, de ha rád lenne, hát és igen, az lenne a dolgod, akkor nem éreznéd magad jól benne. Ja. Én rákényszerített szerepeket nem szeretem. Tehát én imádok főzni, imádok mosni. Tehát én sem érzem azt, hogy azért, mert én nekem most férfiasnak kell lenni, és én egy ilyen őrült, elborult feminista vagyok. De én úgy érzem, hogy ez az én feladatom. És például én nem engedem, hogy a férjem takarítson, vagy mosson, vagy mosogasson. Ha én emlékszem, a feleségem kivasalta első héten az ingemet, mondtam, ez nem jó. Jó, akkor csináld te. Ez volt 17 évvel ezelőtt. Ahelyett, hogy... De tényleg, én nem engedem meg, hogy semmilyen házi munkát csináljon, mert én azt gondolom, hogy az a nőnek a feladata. Nem érdekel, hogy ki mit gondol, hogy én mit képzelek, hogy... Én ezt gondolom, hogy az a nőnek a feladata, de akkor kész. David mit csinál? Disznót vág? Tehát, hogyha a disznót le kell vágni, az meg a férfi feladata? Ja, hát cserélje ki a villanykörtét otthon. Ja. Ezek milyen... Cserélje ki az elemet. Én ebben nagyon kényelmesen, én jól érzem magam, én ezzel teljesen rendben vagyok. Oké, okay, rendben van, megnyugszol. Megúszol. Nem akar belemenni. Nyugi, szombaton már ehhez. Nem tudom, hogy ti követitek-e a száraz novembert, hiszen ebben a hónapban vagyunk. Csak nem már tudom, november hogy... van? Igen, már november van. Jézusom. Már egy hete nem lenne szabad, hogy így áll. Most szólsz. Pont a szüli hónapom a száraz és a bajszos és szakállas. Tehát csak ilyenkor józan szőrös arcú férfiak vannak mindenhol, mert ugye ilyenkor van a nosév november is, úgyhogy így pont a szüli hónapom. Az a ne borotválkoz november és a ne így áll november? Igen. Tehát egy csupasz arcú részegeket szeretném magad körül inkább. Jövünk vissza, ki tartja a száraz novembert itt ebben a társaságban, ki fog derülni egy pár perc múlva a reklám után.
itt vagyunk, folytatódik a hashtag Bocskor, Hargitai Beával, Isza Kesztivel, Lakatos Márkkal és Hajdú Stevel. És az előbb bedobtam a témát, ugye a száraz novemberről van szó. Igazából csak egy pár éve tudok erről, hogy van ilyen, hogy száraz november. Nagyjából arról szól, hogy itt a november, és november, novemberben tessék nem alkoholt fogyasztani. Igen, össze-vissza beszél. A száraz november. Helyesség! Szóval a lényeg az, hogy a résztvevők önként vállalják, hogy egy hónapon át nem isznak alkoholt, és így reális önképet kaphatnak arról, illetve magukról, hogy az alkoholhoz milyen az ő viszonyuk. Nem egészen erről szól. Arról szól a száraz november, köszönöm, hogy ne vegyünk magunkhoz alkoholt, viszont ezzel fölhívják a figyelmet a nagyon súlyos alkoholizmusra, mint betegségre. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy probléma Magyarországon, gyakorlatilag minden harmadik ember, tehát a 10 millióból 7 millió olyan ember van, aki kapcsolatban áll az alkoholizmussal. Nem biztos, hogy alkoholista, de a családján belül van az édesapja, vagy, ami még súlyosabb, az édesanyja. Ugye ez a miért nő... súlyosabb? Azért súlyosabb, mert el volt eddig hallgatva. Eddig a főleg Magyarországon az volt kiemelve, hogy a apa elmegy a gyárba, fölveszi a fizetést, berúg a kocsmába és hazamegy. De közben arról nem beszéltek, hogy anya otthon retteg, hogy a részeg férje hazajön, kinyit egy két dekásat és megissza. Tehát a nőkben általában az volt, hogy titokba. Tehát én megmondom őszintén, nem emlékszem arra, hogy az édesanyámat láttam volna valaha részegen. Tehát én, amikor egy lányt látok, ma már mondjuk egy ilyen nő lánybúcsún, hogy be tudnak rúgni, akkor én elszörnyedek, mert az én fejlődésemben ezt nem látom, hogy egy nő ilyen részeg. Hát nem kísérted el anyukádat lánybúcsúra? Egyrészt. Lánybúcsúra nem, de Erzsébet napon azért ott mindig volt, hogy nyomatták, berúgtak, mint az állat mindenki, és én a nőkön nem láttam. X idővel ezelőtt meg kötényt kellett hordaniuk kötelezően, X idővel ezelőtt most... meg nadrágot sem hordhattak. Tehát hogy az, hogy mit szabad egy nőnek, és mit nem szabad egy nőnek, azért ezek nagyon erős társadalmi... De szerintem egy kicsit más téma most, hogy mit szabad egy nőnek, meg de mit nem szabad. De miért? Ha egy férfinek szabad berúgni, akkor egy nőnek is szabad, de... nem? Ha egyiknek sem szabad, tehát de szerintem... De azt inkább azt mondta, hogy neki szokatlan szerintem, annak a látványa. De szerintem egyiknek se lenne szabad például, hogy idáig eljusson, mert ez egy betegség. Tehát én azt nem gondolom, hogy azért, mert Józsi bácsi, a nagybátyám atom részeg volt mindig, azért Mariska néninek, a feleségének is atom részegnek kell lennie. Nem, azt gondolom, hogy egyik se így van. Nem erről szól, viszont arról szól a dolog, hogyha mondjuk van egy esküvő, vagy van mondjuk pont egy akármilyen rendezvény. Bocsáss meg, alkalom mindig van. Gyere, az esztinek van szűnik. Igen, csak nem a kérdés az az, hogy ez így van. Hogyha most nem az alkoholizmusról beszélünk, hanem arról beszélünk... Mert, bocsánat, csak arról beszéljünk. Ne a kultúrált alkoholfogyasztásról. Beszéljünk sok mindenről, egy pillanat. Erre hivatott ez a hónap felhívni a figyelmet. Nyilvánvalóan ez szól azoknak is, akik nem alkoholisták, de alkalomszerűen fogyasztanak alkoholt, ebben a hónapban állják meg. Ti hogy álltok? November, nem tudom, hanyadika van már. Ti hogy álltok? Ittatok már ebben a hónapban? Én a múlt hónapban se. Én mostanában körülbelül 3-4 éve antialkoholista vagyok. Gyerekek, amikor a feleségemnek udvaroltam, ő angol lány, tehát ott aztán van kultúrája, mint az állat úgy isznak. Eszti. Csak hadd mondjam már, hogy annyi volt a feleségem. Látom, hogy annyira felmásztál. Annyira utálom már az alkoholt és a részeg embereket. Hát pedig hogy... a te szakmádban azért körül vagy véve. Igen. Egy alkoholista beüvöltött, hogy mi is utálunk téged. Csak mikor még udvaroltam a feleségemnek, mindig telefonon, hogy mit csináltok, most ebédeltünk és iszunk egy pohár bort. Másnap mi vacsoráztunk és iszunk egy kis bort. És ötödik nap, mikor ugyanaz volt a válasz, hogy iszunk egy kis bort, mondom, hogy víz nincs nálatok? De csak azt nem szeretnél. De vagy a feleségem. Szóval... Ez azért falun is így van. Én falusi lány vagyok most, és ha lemegyünk vasárnapi ebédre mamához,
Hát reggel 10 órakor pálinkát kötelezően szerűen kell inni mindenkinek. Nálunk abszolút hagyománya van az itatásnak. Tehát a magyar itat. De az etetés. De az is igen. Jó, de hát most a száraz novel kapcsán. Azt hozzáteszem, hogy én évek óta én egyáltalán nem iszom. Nem azért, mert nekem valami bajom van vele, hanem valamiért leszoktam, és én talán egy évben 3-4 iszok, de akkor is én egy pohártól, és mondjuk az bor vagy pezsgő, én olyan mat részegre leszek, de olyan... Hogy alig tudod szoktatni utána a gyereket. De tényleg, ha karácsonykor, vagy ha mamához lemegyünk, akkor ott a pálinka, és mondjuk nem vezetek, akkor muszáj, mert hát a basszus, a nagymamám, hát ő csinálta, ő csinálta a pálinkát műtrágyából. Nem igaz, nem műtrágyából, mert az igaziból. Állatok igaziból csinálták. Ezt hitte, hogy vagy vele? Hát egyébként az, hogyha megnézzük, akkor minél éjszakabbra vannak az emberek, annál többet isznak szerintem, legalábbis én úgy látom, hogy a déli barátaink, akik például Szicíliában laknak, ők kapszol. Szegediek a kevésbé. Hát azért már spanyolok isznak rendesen. Igen, meg a polgárok. De gondolom, hogy inkább, jó, oké. Igen, finnek se éjszakabbra mész, annál inkább otthon isznak. Igen. És annál inkább ilyen kis, igen, magányosan isznak. Kulturantropológiai szempontból meg lehetne vizsgálni, hogy miért vannak ezek, hogy miért vannak ennyire bezárva, nyilván a hideg elől is mennek. Hideg, de hogy igen, ez probléma, úgyhogy ilyen szempontban nagyon jó, hogy van egy ilyen hónap. Én örülnék, ha nem a november lenne, hanem a január, szerintem logikusabb. Nem, akkor már szülinapom, az ne legyen. Sajnálom, hogy januárra tolnám, én ezt most be is adom a javaslatnak. Amúgy is december után az ember, akkor tényleg ott van a szilveszter, a karácsony, a tojásmikör, a stb. Eszti, azt mondtad az előbb, hogy főleg éjszakabbra, persze Márk meg rácáfolt, hogy délebbre a spanyolok is. De miért van az, hogy a statisztikákban mindig mi magyarok vagyunk valahol az egyik legelőkelőbb helyen alkoholfogyasztás terén? Mi szeretjük ezt azért. Nem. De el tudjátok képzelni? El tudjátok képzelni azt, hogy ez egy valós adat? Tehát, hogy mi többet iszunk, mint az oroszok, vagy a bolgárok? Nem, az oroszoknál nem valószínű. Hát mi szeretünk inni, na. Nem lehet az, hogy a magyar sokkal inkább bevált, amikor egy közvélemény kutatás van, egy magyar ember simán elmondja. Egy finn szemérmesebe, én nem iszom majd. Jelent, hogy itt büszkék vagyunk. Igen, erre gondolok. Hát szerintem én színházba növök föl, meg nőttem föl, és ott volt időszak, amikor példaképeink nagyon-nagyon ittak. Tehát olyan színész kollégákkal játszhattam. Én például egy mesejátékban voltam egy olyan nagyszerű színésszel, aki 10-től 2-ig, amíg a próba tartott, minden nap 27 fél unikumot ivott meg. De minden nap! Utána áttért a Martiniba. Novemberben is? Novemberben is. Ő nem ülte. Gyerekek, ő annyira készen volt, hogy amikor a bemutatója volt ennek a darabnak, azt kellett volna nekem mondania, hogy te meg Kanóc, pattanj fel ide a bakra. A 27 fél unikumtól azt mondta, hogy te meg Panóc, kattanj fel ide a makra. És megcsinálta? Nem, az összes betű meg volt. Szörnyű. Egyébként lehet, hogy ezek a traumák bennem, hogy egyre jobban lehet, hogy ezért vagy így kiborulva. Igen. Így ne is ültél, így rögtön. Fúj, vodka, fúj. Tehát mi magyarok nagyon ott vagyunk az élen, tehát a Márk meg én. Arányaiban lehet, hogy én is megittam életemben már annyit, mint ti, csak mostanában egy-két éve nem iszom. Egy köpönyek forgattunk. Steve, te ugye hát angliai vonatkozásban jártasabb vagy nálunk, például az angolok, mert szerintem ők többet isznak, tehát én van egy ilyen benyomásom. Ők tényleg állandóan totál részegek, ha itt vannak, de ha kimész Angliába is, akkor is. Maga a kocsma kultúra is. Persze. Igen. Hogy például egy angol, ez mondjuk aki leteszi a munkát, 5 felé hazaindul, de csak 8-ra ér haza. Hát mit csinál közben? Ugye Angliában az első világháborúban Churchill bevezette azt a szabályt, ami mai napig él, kivéve a bárok, hogy a pubok este 11-ig vannak nyitva. Igen. Nincs utána, nincs nyitva. Tehát, mikor végzel a munkával 5 óra, akkor bemegy a pubba, megnézed először, hogy hány óra van, 5 óra 10, na ami belefér, 11-ig inni kell. Tehát da-da-da-da-da, gyerekek, kérjük ki az utolsót. Gyakorlatilag 11-re mindenki takonyrészek, az utcán folyik a sör, mert ugye már kint dohányoznak, nem lehet bent, tehát úgy állnak kinn az utcán. Ettől visszataszítóbbat viszont keveset látok. De ez a mai napig gyakorlat, nem? Gyakorlat. De látod, gyakorlat. Ez például egy érdekes dolog, hogy azt mondta, hogy visszataszító. Én úgy emlékszem arra, amikor Madridban éltem, és ugye ez egy ilyen vérbő mediterrán város, hogy ott ugyanez történik. Tehát az emberek kijönnek a munkából, igaz, hogy egy kicsit később, mert később is kezdik, és utána ugyanúgy estig, sőt hajnalig sokszor a bárokban vannak, és egyik bárból mennek a másikba, és tök jó a hangulat. És nekem ez például
így maradt meg a fejemben. Tapaszokat esznek, sonkát, garnélát, ezt azt mondom. Spanyolországban nem úgy néz ki ez az egész. Tehát én is láttam már spanyol ilyen jellegű kultúrát, meg Londonban, ott tényleg az van, amit a Steve is mondta, hogy dőlnek, és más Spanyolországban valahogy más vagy. Tehát van, ahol a jó kedvet... Igen. Ahol süt a nap általában. Tehát mi hozatból már? Hát én azt veszem észre, hogy ugye nekünk van egy ilyen dark, egy ilyen sötét kocsma kultúránk is, de szerintem egyre inkább megvan ez a jókedvű, tehát ez az inkább a always look on the bright side of life. De ez inkább a városi létben. Igen, ez inkább a városi lét, és a modern inkább ez a romkocsmás és egyéb vonulata. Szerintem ez abszolút megvan. Mi az, ami ti antialkoholisták, mi az, ami nélkül ti nem bírnátok ki egy hónapot? Tehát ha száraz, nem tudom. Én középen vagyok, ők az antialkoholisták, én a teljes olykor, közép, aha, ti jó, pedig helyes. Akkora. Okay. Én szeretem az alkohol, csak nem bírom. Jó, de most akkor a kérdésemet hallottad még. A fülére nem. Telefonom. A telefonod. De anélkül egy 10 percet sem bírnám. Tehát, hogyha néma november lenne, néma november, minden... Mi szeretné inkább lenni be, a száraz vagy néma? Hát az egyiknek a férjem nem örülne, a másiknak. De várjál, melyiknek! Gyűlölje a nem vonál elérhető, mi? Steve? Ez zseniális vendég, nézzek a márka, igen, Steve. Én golf nélkül, tehát én annyira... Egy hónap golf nélkül? Igen, akkor menne? Teljesen készen lennék. Mondjuk most tél van és nincs golf, tehát teljesen készen vagyok. Látik, úgy nagy... az alkohol. Ne, én talán anélkül. Az függőség nálam. Eszti? Én nekem a kávé az egyetlen. Én nem vagyok addiktív személyiség. De függő vagy? Hát tehát... igen, hogy nem tudom, a napi öt az minek számít, de szerintem hát az talán már hát személyiség kemény. Vagy. Nem, az, de az az egy, csak a kávé de. Gyakorlatilag. A szexet eddig még senki nem mondta. Nem, már. Nem jöttem sorra. Nem akartam elvenni a Márkét. Egy hónap szex nélkül be a... Lazán menne. De jó lenne. Most mondják, néma vagy száraz. Bocs, elnézést, engedjétek be át imádkozni, mert bárcsak. Bárcsak lenne. Jó a szex nélkül. De jó, hogy ez a drága férjed egyrészt nem ért magyarul, másrészt külföldön van. Itt van Penny. Penny egy tipikusan középső gyermek, három testvérről van szó, a nővére nem csak szép, de tehetséges zenész is, a húga cuki, imádnivalóan vicces, képzőművész egyébként, és Penny sokszor érezte úgy, hogy ő csak egy szürke egérke a két testvér között. Na, most megtalálta Penny élete szerelmét, és elhatározta, hogy kerül, amibe kerül, nem hagyja, hogy testvérei túlragyogják a saját esküvőjén. Ezt figyeljétek! Na most nyilván a testvérek voltak a koszorús lányok. Elhatározta, hogy titokban felhizlalja az esküvő előtt a testvéreit. Hónapokon át minden reggel korán kelt, turmixot készített a tesóknak, csak hogy a sajátjában valóban egészséges cuccok voltak, és a tesóiban meg telepakolta mindenféle hizlaló összetevőre. Tej, csokoládé, kacsazsír, minden. Abszolút, így van. Azt mondta Penny, hogy mindhárman világos bőrűek és szőkék vagyunk, ezért egy olyan neonsárga árnyalatú ruhát választottam nekik, mármint az esküvőre, amiben meggyötörtnek, sőt, kissé betegnek néztek ki. Meggyőztem őket, hogy mókás lesz, ha ezeket a ruhákat viselik majd, de valójában az volt a célom, hogy előnytelenül fessenek. Azt mondta, hogy néha érez egy kis bűntudatot, de amikor megnézi az esküvői fotókat, akkor összességében boldog, hogy ezt a tervet végig tudta vinni. Aj, Penny biztos Skorpió. Igen? Ti vagytok ilyen? Nem, biztos. Novemberben született. Ti vagytok ilyen nem, gonoszak? Nem, mintha most magamra gondolnék, mert én egyáltalán nem. Miért olyan fontos? Kérdezem legelőször talán Beától, hiszen ő az egyetlen, aki... Jó, hát basztus, te vagy férnél. Igen. Ja. Hogy szeretnénk. Vagyonokat... Istenem, hallgass meg! Hogy vagyonokat költve, de tényleg akár erőn felül is, egy napig sztár lehessen, vagy királynő lehessen a feleség. Tehát, hogy miért ilyen fontos ez? Tőlem azért teljesen hülyeséget kérdezel, mert én minden nap sztár vagyok. És királynő. És királynő. Akkor, hogyha előveszed az empátiádat, ha van neked olyan, és nem magadra gondolsz... Az valami új márka, új tárgyba márka. És hétköznapi emberekre gondolsz, hogy miért van az, tehát én például
gyakorlatilag nem voltam olyan esküvőn, ahol a mennyasszony az ne nézett volna százszor rondában, mint amúgy. Tehát szerintem a legrondább... Tényleg, de hát akkor rossz esküvőkre hát, jelent. Hát hova hívtak? Hát ahova hívtak. Igen. Hívjátok már meg egy jó esküvőre a Gabit. De most tényleg, mit tudom én, de a gyönyörű váligérő haja az fel van csavarva, kontyokba, ilyen túltól smink van rajta, habos-babos ruha. Tehát a legrosszabb formáját hozza egy nő az esküvőjén. Persze, hogy azt hiszi, hogy szép, és jön a bevonuló zene, meg rajta a reflektor, mindenki csak őt fotózza, tehát valami, és az valami sok pénzbe kerül. Tehát miért van ez? Ha ez empátiádat is nem magadra gondolva, miért fontos ez a többi nőnek? Hát ez minden nőnek amúgy nagyon fontos, hogy az esküvőn ilyen napján jól nézzen ki, amit ők gondolnak. Nem azért, én sem azért akarok jól kinézni, hogy te mit gondolsz, hanem én, hogy érzem, hogy én jól érzem. Például a férjem nem szereti, ha így sminkelek. Már hogy így? Hát, hogy hát ilyen... így cikcakban. Hát én nem ilyen. Hát ne, én nem... Ja, hogy most... Bocs, de én csak így láttalak. Én eddig miért nem a David Bowie-ot mentél hozzá? Lehet, hogy láttál máshogy, csak nem ismersz meg, akkor drágám. Akkor nem te volt. Bea, ki volt a te esküvődön a legszebb? Hát természetesen én voltam a legszebb. De nem volt olyan, hol tengerparton volt? Igen, de oda voltunk, néz, szép volt. Voltunk nyolcan. Voltunk nyolcan gyerekek, tehát csak de a legjobb egy, barátaink. Itt csak öten vagytok. Ezek csak mi vagyunk. Nézd meg, gyönyörű vagyok. És nézd, neki nem volt föltűzve csúnyán, nem, nem, látod? Nem, ő szép, nem, igen. Nem voltam meghívva ide, látod? Senki nem volt meghívva. Mondom, összesen velünk együtt nyolcan voltunk, csak a legközelebb, legjobb barátaink voltak ott, mert pont az én napomon... Akkor nem mentetek rá a nászajándékra, meg a mennyasszony táncra. Nem mentünk rá. Mert én akartam magam jól érezni, engem nem érdekel, hogy... Papucsban van a David? Papucsban, mindenki papucsban. Ja, és mindenki... Ez egy tök vagány. Mindenki fehérben volt, és mindenki papucsban volt. Mindenki mit csináltam volna körülnézel, és ott van egy százszor dögösebb nő, mint te, az esküvőd napján? Adott volna neki egy almát. Tessék, nem mérgetsz! Igen, mert csak rólatok van fotó, a nász nép az önnézetén. Ki volt? Ezt akarom mondani, hogy én is rendben vagyok a női identitásommal, mert mindenkit arra kértünk, a nőket is, hogy fehér... Ne jöjjenek el! Hogy fehér ruhába legyen. Tehát mindenki fehér, mint a mindenki épp esküvőre készült volna. Mindenki fehér, hosszú ruhában volt. Tehát mindenki gyönyörű volt. Én akkor érzem, jól érzem magam akkor, hogyha gyönyörű nőket, akár embereket látok magam körül. Mint tehát most, én ne. Mint most jól érzed? Ez egy jó pillanat? Nem én választottam a társaságot. Istenem. Már ki ez? Te készítettél föl mennyasszonyokat esküvőre? Igen, de nem úgy. Tehát, nem az első visszakorolás. Igen, abszolút. És egyébként visszatérve erre az eredeti kérdésedre, szerintem ez egy ilyen nagyon mély spirituális igénye egy nőnek, hogy abban a pillanatban, amikor ő férjhez megy valaki, ez akkor tényleg királynővé váljon, hiszen az elvileg, most ha leveszük a válásokat, meg minden olyat, ami a társadalomnak a velejárója a házassággal, azért ez mégis egy olyan pillanat, ami így az ő életének, meg az ő teremtésének a legszebb pillanata kéne, hogy legyen, és ezért nem véletlenül szólnak a mesék is arról, hogy mindig a királylányok, és mindig a kis szolgálólányból is királylányá válik, és úgy találja meg a herceg, mert az a pillanat, amiben így összesűrűsödik minden, ami a szépség. És ezt ugye az esztétikában megpróbálják megfogalmazni, ugye ez már mindenkinek a saját tehetsége, hogy ez egy ilyen torzóvá, vagy egy karikatúrává teszi, vagy tényleg megtalálja azt a legszebb formáját, amiben ő férjhez tud menni. De ebben te tudsz segíteni, tehát pont ezért fontos a te szereped ilyen alkalommal, hogy ha éppen hozzád fordulnak. Hát általában ugye egy stylistnak mindig az a szerepe, hogy valakinek a külsejével úgy tudjon foglalkozni egy olyan szemszögből, egy olyan nézőpontból, amit ő saját magáról nem lát, aha, és amiben segítséget tud nyújtani. Persze. És ilyesfajta viselkedést te tapasztaltál, mint amit Penny ugye mutatott be, hogy nem tudom, hogy a koszorús lányok is hozzád mentek-e, vagy valami, tehát hogy ő kiemelkedjen, illetve elcsúfítsa a többieket? Nem, de sok olyan anyós volt egyébként, amikor együtt jöttek. Aki ez úgy mondta, hogy nem kell arra a ruhára már az a kis dísz. Azt már nem kell ott annyira erőltetni. Olyat láttam. És milyen okból szerinted? Hát spórolás, én azt gondolom, hogy minden anya a fiába szerelmes, és akkor, amikor azért mégiscsak odaadja egy ilyen kis nőnek ott az ő fiát, az ő szerelmét, azért ott lehetnek olyan energiák, amik azért félreviszik a dolgokat. Steve, egy férjet érdekli egyáltalán, hogy néz ki a mennyasszonya, a feleség? Őszinte leszek, nem. Annyira nem, hát egy férj meg van riadva. Én legalábbis
nem az anyanyelvemen kötöttem a házasságot, tehát egész nap azt gyakoroltam, hogy mit kell ismételnem. A yes? A nem, a yes, igen. Mert ezt visszafele olvastam, sej, jaj, ami robogókat. És egyszerűen én úgy nem is emlékszem az esküvőm napjára, mert minden a feleségem irányába koncentrálódott. Arra emlékszem, hogy olyanok voltak a koszorús lányok, mondom, úristen, ennek kim van a melle. Nem volt kinn a melle, a hátát láttam, csak olyan szűk volt a ruha, hogy így le volt folyva a hátán. De ez egy másodpercig volt a fejemben utána. De ezt a feleséged öltöztette őket? Igen, ő választotta a koszorús ruhát. Na hát akkor látod. És titokban öltözött a feleséged? Változott? Titokban, nem titokban, lehetett tehát te ott lenni. Én ott nem értettem, most se nagyon értek angolul, de akkor meg egyáltalán nem. Volt előtte egy próba, tehát el kellett próbálni, hogy majd bejövünk, ott megállunk, majd ő jön. És én annyit értettem meg, hogy majd jön a mennyasszony, és akkor én nem mocorogjak. És az esküvői videónkon az látszik, hogy mindenki a mennyasszonyt várja, aki bejön. Egy hülye volt, aki előre állt az oltár felé, én. Na, hogy nem szabad megmozdulnom, és akkor jött a feleség. Megijedtél? Te Jézus, meg! Nem ijedtem meg, mert gyönyörű volt a világon a legszebb. Ja. Istenem, de megható! Hogy hiányzik az első feleségem? Eszti és Bea, benneteket mennyi ideig lehetne úgy hizlalni, hogy nem veszitek észre? Igen, bármeddig, mert én rajtam semmi nem marad meg, úgyhogy szerintem... Tehát egy szalonnás turmix, izé, tehát... De szemétség! Bocsánat, te elnézést kérek mindenkit! Semmi baj. Hát tényleg, nem nagyon. Nem nagyon, tehát nincs az a gram, vagy a karodon egy olyan lötyi, vagy valami, amitől... Ez pont van! Nem. Van, bocs! Belekrapáltál, nem. Kiszúrtad. Tehát amikor kiszúrod, hogy valaki téged hízlal. Nem tudom, hogy mitől, de talán hormontartamú dolgokat. Hát, ha valamit még belekevernének egy kis fűszert valami, mert mikor Kínában laktam, egyedül ott híztam. Komolyan? Hát ott, igen, ott felszedtem, viszont ott 3 hónap alatt 8 kilót. Nem áll. Ami aztán visszament, amikor de haza. Mitől? Nem tudom. Hát gondolom, olyan tápot... Csillaga. Olyan tápanyagban a csirkében. És a kutyahús az, igen. A kutyahús az mindig is olyan fura hát volt. Hát főleg a bőrét megeszed, nem az a baj. Hát a ropogósat. A ropogósat. Igen. Nem, de nyilván nem ettem kutyahús még mielőtt erről utánul. Vagy hát nem tudom, tulajdonképpen nem igazad van. Nem is annyira, ez inkább koreai. Tehát aki hát, ott kevés ég volt. Én polipot ettem, gyerekek, olyan rosszul ettem, most jut eszembe. Oh. Jaj, de rosszul. És ez attól van. Tudod, van ez a mozgó polip, amit fölvágnak, korongjait nem úgy nyeled le, és rátapad. De én úgy nyeltem le, és nem lett, akkor nem lett bajom, de olyan rosszul lettem utána, gyerek. Két napig feküdtem a szállodai szobában. Hát kell neked ilyeneket. Hát ott benne, nem szabad csak rá. Te mikor, ha elkezdene David titokban hízlalni, mikor venni részre magad? Mi az a testrész? Az nem létezik, én főzök, én tudom, hogy mi. Tegyük fel. Tegyük, én úgy hízom, tehát én egy hedonista állat vagyok, én szeretek enni, tehát én tudom, én tudok hízni is, de hamar le is megy, oda is figyelek, nem mindig, a 80%-ban, de ha én hízom, akkor én úgy hízom, hogy a lábujjamtól a fejem is nagyobb lesz, a kezem is nagyobb lesz, tehát én nem az, hogy most a fenekem lesz nagyobb, vagy a combom vastagabb, hanem tényleg a lábujjam is nagyobb lesz. Tehát kilóg egyszerűen meg a lábad közül. Nem biztos. Ja, bocs. Akartam mondani, hogy ne izgulj, Barna. De amikor, ugye, mert azért nagyon ügyelsz az alakodra, mi az, azt mondtad, lábujjatod a fejedig, mi az az első, ami észreveszed, hogy már egy pár grammal több? Nem megy fel a cizma. Nem, amikor a nadrágomat mondjuk fölhúzom, és akkor olyan nehezebben tudom begombolni, talán azon látom, de mondom, annyira mindenhol, a cipőimen is amúgy érzem, hogyha esetleg hízok. És akkor én... azt mondod, híztam, új cipőt kell venned arra. Valahogy így. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Még egyszer boldog szülinapot. Köszönöm. Hargitai Beának. Iszak Esztinek. Lakatos Márknak. És Hajdú Steve-nek. Remek volt, köszönöm szépen. És folytatja itt a műsor folyamat Hajdú Peti egy régebbi frizbivel. Nézzék az ATV-t, nézzék őt is. Mi egy hét múlva jelentkezünk újra. Viszontlátásra.